Úgy hallom, ez tudor kukac. Mit csinálsz legokosabb földi giliszta barátom? Komposztálok. Már egy szép nagy adag humuszt készítettem. Majd neked adom. Cs? Az nem a tegnapi alma csutkám? De igen, egész idáig hurcoltam. Ha a legközelebb főzöl, a zöldségek héját nyugodtan add nekem. Mi giliszták imádjuk az ilyesmit. Cserébe kikakíjuk nektek. Mi? Kikakilót? Mit csináljak én a giliszta kakival? Az nem giliszta kaki, hanem humusz. A növények imádják. Ha legközelebb ültetsz, dobj belőle egy marékkal a virág földjébe. Nagyon hálás lesz érte. Az véletlenül nem tojás a zsebedben? De, igen. És nem sokára tükörtojást készítek belőle. Miért? A tojás héját véletlenül se dobd a szemetesbe, hanem add nekem. Az is jót tesz a komposztnak. Rendítsek. Jó komposztálást. Köszi. Ja, úgy hallom, valamit ki kell deríteni. Miért kezd el táncolni ez a virág, ha rásít a nap? Ilyenem nekem is van, Gabi! A napelemes kütyű gyűjteményemben. Sötétben nem működnek, de ha rájuk süt a fény, akkor beindulnak. Ez a fekete, ez a napelem. Ez tudja átalakítani a napfényét energiává. Az kell ahhoz, hogy valami működjön. Nekünk embereknek az ad energiát, ha eszünk. Az üveggolyónak az, ha meglökjük. A lámpának pedig az, ha felkapcsoljuk, vagyis ha elektromos áramot kap. A napfényében az a legjobb, hogy mindig süt és soha nem fogy el. Ezért megújuló energiának hívjuk, de nem a napfény az egyetlen. Ilyen a szél is. És ilyen a víz is. Érkezett egy üzenet. Mi az a geotermikus energia? Ehhez utaznunk kell, Blanka. Méghozzá a föld mélyére. Szerencsére a barangoló masina tudja az utat. A föld mélyén nem csak tudorkukac mászkál, hanem víz is van. Ez igen forró. Termálvíznek hívják. Magyarországon nagyon sok van. Ebben a vízben lehet fürdőzni. Akár télen is, mert jó meleg. De fűteni is tudunk vele. A budapesti állatkertben például azért nem fáznak az állatok, mert termálvízzel fűtik. Ja, igen. És a legjobbat még nem is mondtam. A megújuló energiák nem szennyezik a környezetet. Egy felhő sincs az égen. Ezért kipróbáljuk, hogy a nap melegével meg tudjuk-e sütni ezt a tojást, ugyanis napsütőt készítünk. Kelleni fog egy kartondoboz. Lehet egy régi pizzás doboz is. Én már befestettem feketére, mert a fekete színű dolgok jobban felmelegszenek. A tetejére vágunk egy ablakot. Ehhez mindenképpen kérjetek felnőtt segítséget. Utána az ablakra ragasszatok átlátszó fóliát, hogy be tudjon sütni a nap és a meleg benn maradjon. Belül kibéleljük alufóliával, ez segít majd a dobozban tartani a meleget. Most már csak bele kell tenni a tojást, és kitenni a napra. Természetesen a tojás helyet nem dobjuk ki, hanem rátesszük Tudor kukac komposztjára. És várunk. Addig válaszolok a kérdéseitekre. Mi az a globális felmelegedés? Tudod, Laura, amikor fázunk, magunkra teríthetünk egy takarót. A Földet is egy ilyen takaró veszi körül.
Nem látjuk, mert átlátszó gázokból van. Ezeket üvegházhatású gázoknak hívjuk. Ez segít a nap melegét megtartani. Enélkül nagyon hideg lenne a Földön, ám a gyárak és a sok autó miatt sajnos most már túl sok ilyen gáz került a levegőbe. Emiatt egyre melegebb van a Földön, ami nem jó hír. Megmutatom, hogy miért, és ti is kipróbálhatjátok. A jég a meleg hatására olvadni kezd. Ha meleg vizet öntünk a tálba, a jégtömb, amin a pingvin és a jegesmedve úszik, egyre kisebb lesz. Ennek mi sarkvidéken lakó állatok cseppet sem örülünk. Mert egyszer csak elfogy a jég, amin lakunk. Igen, igazatok van. Ha az idő melegszik a Földön, a jég olvadni kezd a sarkvidékeken. Érkezett egy kérdés. Mit tehetünk mi gyerekek a környezetért? Már vártam ezt a kérdést, Andris. Nagyon is sokat. Szerintetek? Ha a barátomnak is megvan egy játék, inkább kölcsön kérjük és nem vesszük meg. Szia, feltaláló uránt! Kölcsön adnád a kvantum bicajodat? El kéne ugranom a piacra körtért. Babakoromban volt egy takarom, de most már nem alszom vele, ezért anyu volt belőle egy szoknyát. Jaj, ezt muszáj megmutatnom nektek. Itt a padláson nekem is rengeteg olyan dolgom van, amit nem kidobtam, hanem átalakítottam. Ezt a gumicsizmát kinőttem, a növények pedig belenőttek, vagy például ezeket a kopott kanalakat meghajlítottam, és fogas lett belőlük. Ez a régi bőrönt pedig tökéletes kukacheverő lett. Igaz, hogy cicáknak szántam, de hát elfoglalta. Íme. Mi kimossuk otthon a teljes dobozt, összenyomjuk és kidobjuk a szelektív kukába. Ez lesz az új rekord. Mi történik a szeméttel, miután elviszi a kukás autó? Milyen jó kérdés, Lili! Még soha nem utaztam. Kukás autó belsejébe. Pedig biztos nagyon érdekes lehet. Meg büdi. Szóval jobb lesz, ha csak megnézzük. A kukás autóba beborítják a szemetet, amit ti külön válogattatok és elviszik egy olyan helyre, ahol átnézik. Például, hogy a műanyag kilette mosva és a papír nem koszos-e. Utána ledarálják apró darabokra, majd új dolgok készülnek belőle. Például ládák, kukazsák, válfa vagy újra papír, amire írhattok. Nekem is egy csomó olyan holmim van itt a padláson, ami megjárta ezt az utat. Például... ez a válfa, amin ez a csinos ruha lóg, vagy ez a szék. Régebben kartondobozként élte az életét. Bárcsak el tudnám mesélni, milyen volt kukás autóban utazni. A tojás! Megsült a tükörtojásom. Napillata van. Vajon mekkora napsütő kellene, hogy egy struc tojásnyi tükörtojás megsüljön? Amíg én ezt kiszámolom, addig küldjetek nekem kérdéseket a derítsükikukac@mtva.hu e-mail címre, mert akad még kideríteni való.